Na! Nem jár le! Úristen, mi van itt? Meghalsz! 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 Meghaltok! Hú, mi a fasz? Just a little bit of more epicness! Semmi skill, de leasszisztoltam, azt is leasszisztoltam. Itt mekkora assziszt van már, emberek? Á, bazd meg! Kill a sniper, hell can noob, please kick. Kill a sniper? Ennyi már. Ez kill a sniper. Hacker, de hogy hacker? 27. Na! Mi van egy... Hogy belopták innen a zászlónkat? Az jó. PRL pineple! Ja, de baszakodjál már velem! Ej! És megint rossz irányba ment el. És nem hiszem el. És nem töltöm újra a fegyómat, és is bazd meg! Ah! Picsába. Így elkúrni. Na jó van, hát ez mi már? Te. Microphone muted. Microphone activated. Na. Ez volt egy kör. Nagyon kikap... Hát illetve nem kaptunk ilyen döntetlen lett, de nem baj. Mindegy, menjünk. Felápofádat. Na, szerintem itt vége van ennek a videónak. Sziasztok!